Minden év novemberének harmadik csütörtökén világszerte arra szólítják fel a dohányzás rabjait, hogy egy nap erejéig függesszék fel káros szenvedélyüket. A Magyar Kardiológusok Társasága azt szeretné elérni, ha ez a füstmentes időszak egy életen át tartana. A statisztikai adatok szerint a 15 évesnél idősebbek egyharmada, vagyis közel 1,3 milliárd ember fújja nap mint nap a füstöt világszerte. A dohányosok nagy többsége 18 éves kora előtt már kipróbált valamilyen dohányterméket. Ezt szeretné megelőzni a Sárospataki Árpád vezér gimnázium tanára. Szajko József néhány éve hívta életre azt a kezdeményezést, miszerint az első éves gimnazisták közösen tesznek fogadalmat arra, hogy legalább az AVG-s éveik alatt nem válnak dohányossá. Ez a program pedig a dohányzás minden formájának tagadása, füst és cigarettamentes életmód felvállalása, amely elsősorban a középiskolai évekre szól, és remélhetően egy életen keresztül elkísér benneteket. Ennek a programnak a neve FÉK, füst nélkül élő közösséget. Fontosságát láthatjuk a dohányok időskori megbetegedések számában is. Mindezek mellett azt gondolom, a legfontosabb pedig az, hogy elkezdődött valami olyan folyamat, ami egészséget épít, és talán divatot teremt. Végzősök is beszámoltak tapasztalataikról, hangsúlyozva, hogy a kísértés a szabadidőben ugyan megvan, de tudják, hogy jobb füstmentesen. Erről számolt be Aba ugye Zemplén országgyűlési képviselője is. Hörcsik Riád elmondta, ő már 34 éve nem dohányzik, számára a motiváció leszokáshoz a fia megszületése volt. Hozzátette, nagy felelősség nemet mondani valamire, ami sokszor menő lehet a diáktársak között, de az egészséges életmód hosszú távon kifizetődő lesz. Diák fejjel még elég nehéz arra gondolni, hogy egyszer leszek nyugdíjas. Diák fejjel elég nehéz arra gondolni, hogy még leszek én is olyan, aki megy a egészségházába, meg a kórházba, fognak ápolni. Ide nekem az oroszlán, ugye? És éppen ez az előrelátás, amit én szeretnék megköszönni Szajko tanárunknak, hogy Pataki diák módjára, meg tanár módjára, ő megpróbál elébe menni a tavasznak, hogy majd lesz nálatok ősz is, 30-40-50 év múlva. Az eddig dohányzás ellenes esküdtevő fiatalok közül alig 3-4 fő vált végül dohányossá, a jelentős többségük tartja magát fogadalmához. Büszkék lehessünk önökre nem csak 5 év múlva, vagy 4 év múlva, amikor majd el fognak ballagni az iskolából, hanem majd az 5-10-15-20-25 éves érettségi találkozókon is, amikor majd azt fognak beszámolni, hogy igen, a mai naptól kezdve nem gyújtottunk rá. A diákok közösen mondták el az esküszövegét, majd aláírásukkal is igazolták, hogy nem kívánják a dohányosok táborát erősíteni.